kell még tudnunk a Forever Slim használatáról? Alapvetően kihangsúlyozhatjuk, hogy a Forever Slim készülék az nem egy fogyókúra gép, inkább egy alakformáló készülék, ami arra való, hogy a nehezen ledolgozható zsírpánákat könnyebben tudjuk csökkenteni, vagy azokat eltüntetni. Nagyon fontos mellette a megfelelő mennyiségű mozgás, nagyon fontos a diéta, ami elkerülhetetlen minden fogyásban, illetve a bőséges folyadékfogyasztás. Azért, hogy az általa lebontott zsírt minél hamarabb ki tudjuk üríteni a szervezetből, fontos, hogy a kezelést követően valamilyen keringésfokozó vagy anticellulit gélt használjunk, amit jól bedörzsölünk a bőrbe, illetve a szív irányába masszírozzuk a megfelelő testrész, azért, hogy a nyirokkeringést így fokozzuk, és ezáltal a zsírt ki tudjuk üríteni. A bőséges folyadékfogyasztáson napi 3-4 liter folyadékfogyasztását értjük, és ezt érdemes folytatni még pár napon keresztül, a kezelést követően is, illetve a kezeléseket, azokat minimum 4 nap szünettel lehet ismételni, de inkább azt lehet mondani, hogy hetente végezzen az ember 1